Répa, káposzta és egy tündéri nyuszi. Vajon mi készülhet ebből? Egy újabb izgalmas sminkkreáció a budapesti sminkiskola jóvoltából. A színek tehát adottak, a sárga, a narancssárga és a zöld a ruhán, a hajon, a szemhéjon, valamint a szempillán is visszaköszön. A sárga szemhéjfestékkel általában óvatosan bánunk, ezúttal azonban nyugodtan engedjék szabadjára a fantáziájukat, sőt, próbáljanak ki minél több árnyalatot, a narancssárgáról se feledkezzenek meg. Egy harsány smink mit sem ér csábos műszempilla nélkül, amit sárga szemhéjfestékkel tehetnek még látványosabbá. Az ajkakat se hanyagolják el, érdemes itt is több színárnyalatot választani, a lényeg, hogy az összhatás harmonikus legyen. És akkor következzen az alkotás csúcspontja, a répa. Higgyék el, nem csak az étkezéshez ajánlott. 1-2 H a vagány külső ennyire egyszerű, 4-5-6 és kész is van a vega divatmű.